Mosolyogva fogadta az ellenzéki kollégái köszönését Demeter Márta LMP-s képviselő a bíróságon. A politikusok és a sajtó érdeklődése akkora volt, hogy be sem fért mindenki a kijelölt tárgyalóba. Demeter Márta 2018 őszén honvédségi iratokra hivatkozva közösségi oldalán tette közzé, hogy a miniszterelnök egyik lányát honvédségi utasszállítón hozták haza Ciprusról. Azóta kiderült, hogy a repülőn egy katona 2 éves lánya utazott, és csupán névazonosságról volt szó. Az ügyben a Fidesz fordult az ügyészséghez, amely ezután hivatali visszaélés miatt emelt vádat. Az ügyész a mai előkészítő ülésen azt mondta, Demeter Márta titkos adatokat hozott nyilvánosságra. Közérdekből nem nyilvános adatot a nagy nyilvánosság előtt azért tett valótlan tényállítással, meghamisítva közzé, hogy ennek révén Orbán Viktor miniszterelnök, országgyűlési képviselő és a magyar honvédség negatív társadalmi megítélését érje el. Az ügyészség felajánlotta, hogy ha Demeter Márta az előkészítő ülésen beismeri bűnösségét, akkor 2 millió forint pénzbírságot kap. Demeter Márta elutasította a javaslatot. Nem hoztam nyilvánosságra semmilyen nem nyilvános adatot, nem hamisítottam semmilyen adatot meg, és nem éltem vissza a képviselői jogosítványaimmal. A munkámat végeztem országgyűlési képviselőként egy közérdeklődésre számot tartó ügyben. Az előkészítő ülés végén kisebb zavart okozott az első rendes tárgyalás kitűzése, Demeter Márta hamarosan várható szülése miatt. Kicsit törtője a kérdés, mert nem akarom majd talán eltenni, de hogy mikor érti úgy, hogy esetleg ott tud jönni tárgyalás? Az első tárgyalást végül júniusra tűzték ki. Ha bűnösnek találják Demeter Mártát, akár 3 év börtönt is kaphat.